Villámrajtot vesznek a nagy kategóriások. Ott van a Jagrics. Jagricsel ugyanaz a tagja vezeti, aki a Tigricsel majdnem 3 kört már teljesített a mai nap folyamán. Tehát meglátjuk, hogy ez a Jagricsre kereszteli Jaguar mit lép most itt a nagy kategóriában. Na kérem szépen! És elindulhatnak! Már meg is sikerült az önborítás! Márkusról! De mire a dombra állandóan? Zsoltikánk nagyon szereti önborulni. Na, meg kell mondani, mert ma már nem tudom, anyagjára fordítja meg a vasat. Lehet, hogy ott marad, minden esetre a hátsó kerék az egy picit, hogy elfüstölni látszik. Vagy nem is a kerék, de ott valami azért nem egészségesen füstöl, az biztos. Jó, mondjuk a kocsi is rosszul néz ki, tehát nem csodálom, hogy ennyire füstöl. Vége van? Ezért olajszak nagyon gyerekek.
találtunk egy lakcímkártyát, Csányi, Tóth, Csaba, Dávid. Itt van a lakcímkártyád. Csányi, Tóth, Csaba, Dávid lakcímkártyája. Itt van nálunk. Úgyhogy drága Dávid Csaba, vagy Csaba Dávid, vagy Tóth Csaba Dávid, vagy Csányi, Tóth Csaba Dávid, vagy Csaba Dávid, Tóth Csányi, vagy Dávid, Tóth Csaba Csányi, vagy Csányi, Csaba Dávid, Dávid, Tóth. A lényeg, hogy itt van a lakcímkártyát nálunk. Egy újabb önborítás. Még egy utolsó önborítás jön ezután, aztán véget ér a futam. Egy utolsó önborításra van még lehetőség. Egy utcsó. Ja, baja nincs, de ráhajtottak a hogy fölborul, és jó, és látom, hogy ez így el. Na kérem szépen, az utolsó önborítást megvárjuk. Most megyünk a fekőre! És meg is vagyunk, kérem szépen. Meg is vagyunk, mind a ketten fölborultak. De szépen dolgoztok, srácok. És meg is érkezett Tóth Csaba, Csaba, Tóth. De jó hosszú nevet van apám. Megvan a lakcímkártya tulajdonosa. Oké. Na hát egy ilyen nagy kategóriás autót az elég nehéz talpra állítani. Tehát a tűzoltóknak semmi sem lehetetlen. Egy nagy tapsot a segítőknek és a tűzoltóknak kérjük szépen, illetve a nagy kategóriás autósoknak! Bravo, srácok!